Szervusz! Nagyon sok szeretettel köszöntelek a csatornámon ismét. Örülök, hogy itt vagy, hogy megnézed a videót, hogy bekapcsoltad és hogy rászánod az idődet. Most egy úgynevezett tájtésztát fogok csinálni, amit egy filipino hölgytől tanultam annak idején, de egy kicsikét még variáltam rajta, de mindegy, a lényeg az én módszerem szerint, tehát fogok használni ezt az úgynevezett üvegtésztát, vagyis hát rizstésztát, 2 darabot, ezt a szélesebb fajtát, nem a nagyon vékonyat most. Fogok hozzá használni brokkolit, amit ilyen picikékre elvagdostam, illetve hát el is eltörögettem. Tonhalas lesz, és akkor majd fogok ilyen konzervtonhalat használni. Egy paradicsomot, paprikát 2 darabot, egy sárga és egy piros paprikát, 3 darab sárgarépát. Ezeket már megpucoltam előre, tehát majd azért még a következő részbe jövök. Egy lila hagymát a színek miatt, 2 darab fokhagymát, 2 gereszt fokhagymát, és egy darab gyömbért, majd ezt is le fogom darabolni. Fűszerként borsot fogok használni, egy nem sokat, egy kevés borsot, természetesen sót, szójaszószt és egy halszószt. Ezeket fogom felhasználni, meg hát ugye olajat. Folytatás következik. Igen, akkor tulajdonképpen a vízbe beletettem, egy langyos vízbe beletettem már a tésztát, hogy kicsit megpuhuljon, felvegyen egy kis vizet. A sárgarépát azt ilyen darabokra összeszeleteltem, ilyen hosszúkás csíkokra. A gyömbért is felszeleteltem, így ekkora darabokra. A fokhagymát is, most nem mutatok ilyen vágás technikákat, mert nekem sokkal egyszerűbb így. A hagyma és a paradicsom. És hát ugye a paprikák, 2 paprika össze van darabolva. És akkor megyünk a készítéshez. Akkor elindulunk a főzéssel. Beleteszek egy kicsi olajat. Így. Normál olaj. Beleteszem a hagymát. És a fokhagymát is. Valamint a gyömbért. Csöpp só. Belerakom a zöldségeket. Egy picit megsütöm, nagyon keveset, nem túl zárva véve. És közben felöntöm szójaszósszal. És egy pici halszósszal.
óvatosan bánva velük. Teszek hozzá vizet. A bors. A tészta. Az a lényeg, hogy ki kell emelgetni a hőségből. A nedvességet pótolni kell mindig egy pici vízzel, de nagyon óvatosan, mert a tészta csak annyi víz kell már, ahogy a tészta meg tudjon párolódni teljes mértékben. Így. A lényeg, hogy a tésztát itt ki kell emelgetni belőle. Egy picit hűljön meg közben, és utána vissza a forró helyére. És amikor megfőtt a tészta, akkor zárásképpen beletesszük a tonhalat. Így. A tonhallal már nem főzöm, csak egy picit átforgatom. Még meleg lesz a tonhal is. Igen, és akkor tulajdonképpen készen is van. És akkor jöhet a tálolás. Gyönyörűen. Közben megköszönöm, hogy megnézted a videót. Jó egészséget kívánok, vigyázz magadra! Ha tetszik a csatornám, akkor vagy amiket témákat felölelek, azokat légy szíves, akkor lájkoljad, oszd meg, iratkozz fel, vagy ami szokás. Köszönöm a figyelmedet, szervusz!